kígyó királynő is csak azért megy Ninjago Citybe, hogy várost nézzen. Ezt igen valószínűtlennek tartom. Fejleszteni kell az irónia áramkörödet, Zén, ha élve kijutunk. Most nem is lógnánk itt, ha Jay nem nyitja ki azt a kriptát. Én? Zén nem figyelmeztetett rá időben. Ki tár fel egy elátkozott ősi sírt, anélkül, hogy előtte ellenőrizné azt? Amikor feltárod a sírt, épp azzal ellenőrzöd. És mi van Kyle-jal? Minek hagyta, hogy elszedjék tőle az erejét? Hé, vigyázz! Igaza van. Kyle, hogy van Zén? Az életjelei stabilak. Hamarosan rendbe jön. Helyes. Akkor találjuk ki, hogy jutunk ki. Van ötletetek? Lehet, hogy ír valamit Clutch könyve. Van egy külön fejezet a menekülésről és a szorult helyzetekről. Tényleg? És mi áll benne? Pillanat!